Tudok, itt kapcsolnál be. Tóra Dominikot ezt kint hagytuk. Igen. Már itt vannak a kutyák mindenhol a hajó körül, úgyhogy lehet, hogy megpróbálhatnátok kijönni. De este 5 van. Mondjál, én nem látok most elemét körül. Hát de melyiket kinyomtam. Lehet, hogy ott a zseblámpám amúgy, úgyhogy... És menjünk ki, azt hiszem. Ennyi volt? Hát most mit hozzunk? Hát tele van kutyával kint. Ó, menjünk. Még a pókkal vigyázni kell. Hogy hogy ki amúgy? Nem tudok mindenem táhozni, szóval ezt bedobom. Hozzad te. Én viszont lovas vagyok, úgyhogy én nem PvP-znek. Hogy menjünk fönt? Próbáljunk megmenni, Nekem vagy nem? bevágolt a lámpám, nincsen áramom, de viszont tudok világítani. Aha. Ott. Ennyi voltam. Nem, csak gyere. Ugye itt lesznek a kutyák. Kutyáim alatt a pénzem, a falamon Tony Montana. Bölcseg út. Engedj be! Gyerekkel mi tört? Bejött! Nincs már el a szaros hajót!